Sziasztok, Áron vagyok, és ebben a videóban a Deje inverterek leggyakoribb telepítési hibáit fogjuk végigvenni. A leggyakrabban elkövetett hiba az a CT-knek az elkötése. Ó, tehát vagy nem megfelelő irányba, vagy nem fázis helyesen kerülnek felhelyezésre az áramváltók. Ennek a áttekintésében a user manuálnak a 19. oldala lesz a segítségünkre. Itt van lerajzolva az, hogy hogyan kell bekötni az áramváltókat. A leggyakrabban az fordul elő, hogy nem fázis helyes a bekötés. Jó, tehát nagyon fontos, hogy ami az egyes fázison van áramváltó, itt RST-vel jelöli a delje bekötési oldalon, az a főelosztóban is ugyanaz a fázis legyen. Tehát ahol felrakjuk az invertereket, bocsánat, felrakjuk az áramváltókat, ez a 22. oldalon látszik jobban, az ugye a főelosztóban fontos, hogy az összes fogyasztónk előtt legyen. És innen a fázis sorrendet azt tovább kell vinni. Tehát ami a főelosztónkban R fázis, az legyen az inverterünkben is az R fázis, és arra az 1-es CT legyen kötve. Egy CT1 az az áramváltóknak az adatkábel bemeneteinek a bekötési pontján, amit itt láthattok, az a 3-as és a 4-es pinre fog menni. Jó, ezt ritkábban rontják el, de ugye az adatkábel bekötésénél mindig először a fehér, és az utána a fekete jön. Tehát 3-as, 4-es pinre az R vagy 1-es CT megy, az 5-ös, 6-osra az S vagy 2-es, és a 7-es, 8-asra pedig a T vagy 3-as. Jó, és tartsuk a fázis sorrendet. Tehát még egyszer, tudom, hogy ezt nem olyan könnyű sok esetben megállapítani az elosztóba, ezért egyébként erről is készítettünk egy videót, hogy egy próbaterheléssel hogyan tudjátok ezt tesztelni. Azt is érdemes megnézni, de akármilyen nehéz is, ami a főelosztónkba R, az ugyanúgy az inverterünkbe is R, S és T fázisnak kell lennie. Szintén ritkább hiba, de azért előfordul. Az áramváltón ugye találunk egy nyilat, ami a helyes felhelyezésnek az irányát mutatja. A delje inverterek esetében ennek minden esetben az inverter felé kell mutatnia, jó? Tehát a hálózattól elfelé, az inverterek felé, befelé, a fogyasztók felé mutat a delje áramváltókon a nyíl, akkor lesznek helyesek a mérési eredményeink. Jó, tehát, hogyha ezt nem jól csináljátok, akkor sajnos akár a villanyórát is tudjátok pörgetni az installációval, ami kifejezetten kellemetlen. Ezt nem győzöm kihangsúlyozni, az áramváltóknak a helyes bekötésének a fontosságát. Egy másik gyakori probléma az a grid face wrong hibakód. Ez azért érdekes, mert ez nincs benne a user manuálba. Ezt a hibakódot látjátok, akkor nem szabad megijedni. Egy korábbi videóban bemutattam a Deje inverternek a beállításait, és ott gyakorlatilag a FaceType-nál simán az ellenkező esetőségre átállítva tudjátok ezt a hibát javítani, azt a videót is érdemes esetleg megnézni. Nagyon gyakori hiba az is, hogy az internet kapcsolat a létrehozása az inverter és a felhasználónak a routere között, az csak ilyen második, harmadik próbálkozásra jön létre. Jó, ugye az inverterek telepítési helyének kiválasztása, videóban beszéltünk arról, hogy az erős Wi-Fi jel az rendkívül fontos. Ezért is fontos, mert tudja csökkenteni a próbálkozásainknak a számát, de sajnos ettől nem szabad megijedni. Ezt, hogyha szükséges, akkor kétszer-háromszor újra meg kell próbálni. Erről is lesz egy videó, hogy pontosan a Wi-Fi-re rakást azt hogyan kell megcsinálni. Jó, amit még ide sorolnék, az a firmware probléma. Firmware frissítésre
nekünk, mint kiemelt partnereknek van lehetőségünk, tehát hogyha olyan hibát találtok, amit sem a troubleshooting videók, sem a user manuál, sem pedig a mi megkérdezésünkkel nem tudunk orvosolni, az 99%-ba firmware probléma, és egy egyszerű frissítés meg fogja oldani. Jó, gyakran előforduló hiba még, ez inkább már az akkumulátorokhoz kapcsolódik, de szintén gyakran előforduló hiba az installációknál, hogy ez a kis kábel, ez a 250 mm-es RJ45-ös paralel kommunikációs kábel, ami két SG 5.1 Pro B aksi közé tudtok rakni. Ez sajnos az a tapasztalat, hogy gyakran gyári hibás. Ez simán, hogyha cseréled egy másik kábelre, vagy hogyha két modult vettél, akkor mind a kettőhöz ugye volt ilyen kábel, akkor arra is kicserélheted, akkor ez gyakorlatilag eddig 10-ből 10 esetben megoldotta az ilyen jellegű kommunikációs problémát. Szintén ezeknél az SLG 5.1-es aksiknak a telepítésénél gyakran előfordul az, hogyha felkapcsolod a modulokat, akkor nem igazán tudják, hol vannak, hogy ki a master, ki a slave. Mindig az lesz a master, aki az inverterrel, adatkábellel össze van kötve. Ezt elég nehéz nekik lemecselni, erre én két megoldást láttam működni, illetve a kollégák azt mondják, hogy ha felkapcsolod a master bateriaegységet, és utána 5 percet vársz, és csak utána kapcsolod be a slave-et, akkor nem fog ez az alarm most hiba előjönni, és szépen fognak működni az akkumulátorok. Tehát ez egy megoldás, a másik, amit én magam is használok, az pedig az, hogy a DEA invertereket, hogyha van alatta akkumulátor, akkor azt általában DC-ről, az akkumulátorról üzemelem be. Tehát se az AC, se a napelem nincsen még belekötve, csak és kizárólag az akkumulátorokhoz csatlakozok, fölkapcsolom az invertert, és így szoftveres beállításokat azt elvégzem rajta, és hogyha így csinálom a dolgot, akár kombinálva ugye az előző metódussal, hogy beüzemelés csak egy aksiról végzem el, és utána kapcsolom fel a másikat, akkor nem szokott előjönni nálam ez az alarmos hiba, amire sokan panaszkodnak. Jó, ez volt a DEA inverterek Advanced Troubleshooting videója. Köszönöm a figyelmet!